Minden napló oldal megőriz egy pillanatot, de csak az idő múlásával értjük meg igazán, mit jelentenek ezek a sorok. Ma szeretnék megosztani veled egy újabb oldalt. Milyen álmaim férje? Igazán nem tudom. A lényeg, hogy szeretetben tudjunk élni. Isten vezesse mindkettőnk életét. Tudjunk együtt imádkozni, sokat beszélgetni, és a gyerekeket szeretetben felnevelni. Legyen intelligens, néha gyengéd, néha mondjon néhány bókot. Fontos legyen számára a család és a munka is. Legyen életcélja, legyen állása. Nem kell sokat keressen, hanem elegendőt. Most ennyit tudtam felsorolni. Lehet, hogy ilyen csak a filmekben van, de én hiszek Istenben, és tudom, hogy ő a legjobbat adja. És hiszem, hogy tudni fogom, hogy Isten kit rendelt a számomra, és ez megnyugtató érzés. Tizenhét évesen sok kérdésem volt a jövőről. Ma már látom, hogy Isten nem csak a jövőmet készítette, hanem közben a szívemet is formálta. Amikor ezeket a sorokat írtam, még fogalmam sem volt, mit tartogat számomra Isten. Az sem, hogy milyen örömök, milyen várakozások és milyen tanulások állnak előttem. Nem tudtam, milyen imák találnak majd meghallgatásra, milyen álmok teljesülnek be, és melyek formálódnak át valami egészen mássá. Erről is mesélni fogok. Még sok oldal vár arra, hogy kinyissuk. Tarts velem!